Próbálnak hajratnak. Tudom, hogy sütnek a vakok, mindenek van a játszanak. A második és az ötödik igen, és ezeket jutottam ki, ezek vonatkoznak rá. A második és vonatkoznak beszámol az önkormányzat és intézmények 2021. költségvetési végrehajtására. Ezt a pénzügyi bizottság is tárgyalta egy pár perccel ezelőtt is, és igazából nem elfogadt, tehát azon vélemény, hogy egy nagyon jó összerakott, igen. Szeretném tájékoztatni a bizottság résztvevőit, hogy a ülésre lépésen felvétel készül. Tehát, hogy minden részletű terjedő, alaposan összerakott program-szer, elfogadásra javasolt, kérdezem, hogy a bizottságnak valakinek van hozzá tudnivalója. Annyit még elfelejtettem mondani, hogy ebből 3 vagyunk Én szerintem is javasoltuk az elfogadásra. Van is benne mit. Testre van néha már a bővőkön van aztán. jó, akkor elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Következő pedig a Csabai Község Önkormányzat 2025. gyermekvédelmi feladatának ellátását átfogó értékelése. Ez egy elég tartalmas anyag és érdekes anyag volt. Az is fontos, Igen, jó összeállt szakmai munka. Igazából az látszik, hogy jó itt az együttműködés a családsegítővel, az védőnővel. Igazából nem tudom, mit hozzátenni, ilyen a falu összetétel. Látszik, hogy egy picit 2025-ben egy kicsit megemelt, vagy emelkedett a születések száma, vagy a fiatalkorok száma. panaszt nem hallottunk a szolgálatról, se hallottunk, mint képviselő, sem egy tanulóról, se esetleg annyi volt, hogyha valamit üzentek, vagy valamit beküldtek valaki a landikának, azt segítették meg.